Van egy egészen hatalmas tölgy fa Marosszentgyörgyön, aminek Huba kolléga leszervezte az ápolását. A fa több mint 700 éves. Tiszteletem, üdv mindenkinek! Az erdélyi túránkra felpakoltunk medveriasztót és savlekötőt, és nekivágtunk a viszonylag hosszú kocsikázásnak. Gergő nagyon hősiesen végigvezette az egész utat, egyedül Pubival gyűlt meg a baja, aki egy 1 órás késést hozott össze rögtön az elején. Ezt persze ő egy ponton megunta és pizsamástól rángatta a srácot a kocsiba, és így mentünk tovább felvenni Lászlót, aki egy lagzi morzsapartijáról csatlakozott a kis csapathoz, egészen a határig mérgezett minket a káposztás csigájával. A 640 km-es kocsikázás után egyből a fához siettünk. Huba kolléga már korábban készített erről egy műszeres favizsgálatot, így a törzs állapotáról egész pontos képünk volt, csak a koronában való mozgásokat, az, hogy hol mennyi száraz ág van, ezeket kellett átnéznünk és átbeszélnünk a következő napra, illetve a naplemente előtt volt lehetőségünk még pár drónfelvételt készíteni, amik egészen szépre sikeredtek. I push it back down with a new habit. If not for long, just for a while. And bury myself with a great big smile. Oh my mind, oh my mind. We raise ourselves in these stroke out lines. Oh my mind, oh my mind. We raise ourselves in these stroke out lines. Vacsoránál már elkezdtem rágni a banda fülét, hogyha ilyen szép ez a fa naplementében, akkor milyen lehet napfelkeltében. Bár erre a kis magánakcióra csak a legbátrabbak követtek, egészen fantasztikus volt látni, ahogy a hegyek mögül kikandikáló nap megcsípi a fa csúcsát. Erről is hoztam pár felvételt. Elvette tőlem a világom, és szebbé varázsoltad, nem válsz cserébe semmit. De a szíved az mától az enyém. Ó, eszi, mami, este megmutatom én. Beléd árasztom a lelkem, a tested az enyém. Szól a nóta, táncolj még nekem. Már benne ragadtunk újra, már nem menekülnék innen. Már régen megtanultam, egyszer vége lesz. Bár most azt kívánom, sose legyen így. De mikor az időbe gyógyít minden sebet heget, már nem vágyom rád, és azt se tudtam, mit kerestem itt. Vagy ott, már fogol a kép, éget a vágy, távol a fény, de te ne várj. Megadom magam mindenkinek, nem védekezem, ha itt jobbnak látod. Csak egy csókot csennék tőled el, én csak egyetlen ártatlan. Valamint egy egészen furcsa jelenettel is meglepett minket a reggel. Ezt én is most láttam először. Miután összekapartuk a hétalvókat, kimentünk a fához és elkezdtük az ápolását. Először lerekesztettük a fa környezetét, ahol egy felszínen futó gázvezeték is volt. Mivel mindenki szeretett volna feljönni a fára, elkezdtük lemenedzselni, hogy ki merre haladjon, és telepítgettük a köteleinket. Pubi alsó standja nem érte körbe a fát. Aha, jó. A koronából szerencsére szinte csak száraz ágakat kellett kimetszenünk, ezeket érdemes minél előbb kimetszeni, hiszen nem engedik ezek a száraz csonkok záródni a fa kérgét, és a hegszövet folyamatosan megpróbál ugye évről évre rágyógyulni ezekre a száraz csonkokra. Ilyen ápolásoknál ezért is másszuk át az egész koronát, és a legapróbb száraz vesszőcskéket is kicsipkedjük, hogy mindenhol tudjon záródni a kéreg, és ne maradjanak fertőzési kapuk. Mivel Huba rászervezte a faápolást az Azaria koncertre, ezért muszáj ezen a ponton megidéznünk az öreg Azit. Mert a tartalmatlan nappal a produktív éjjeleket szülnek. Vesztegetik el az életüket, amíg mind beleőszülnek. Eddig nem olyan gyakori para, ez nem annyira bonyolult a képlet. Tedd le a kibaszott telefont és vegyél egy nagy levegőt végre. És szívjad magadba a természeti erő, mert ő is te ugyanaz vagy, csak nem látod, mert lekötöz az új cél, az új vég, az új hamis álmok. De nem is ez a cél, nem is ez a cél, mert látom. Napi 1 órát szállj arra, hogy pacek legyen a test. Napi 3 dolgot mondj el aznap, mi volt a flash. Napi 2 órát, hogy akit szeretsz, az tényleg szeresd. És te koronázd meg sparokkal a napot. Elkezdeteket ram, pa, pa, pam. Az ide, fly for green.
magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Fell up, guess I take a drum, papa pump. Ozzy, they should fly for green magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Módos paloták, fronton katonák, keveseknek adatik a hatalom. De veled a régi szép világ, délvidéki táj, veled is bemeríti a haragon, de nagyon akarom. Oda fente rám már ne várj, lemeríti a lelkem, ha felfele haladok. Viszont a nagyapa elmondta már, idézem a szavait, amikor rád gondolok. Ha fele nem elég, mindet akarod. Tudom, sokkal beszélj, kongokat a kombák. Ha elsodor a szél, fel sosem adod. Mert ha leszakad az ég, cigi a teraszon vár. Elvezeteket rom, papa pam. Ozzy, they should fly for green magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Elvezeteket rom, papa pam. Ozzy, they should fly for green magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Bekábolunk, de nem a szesztől. Ha visszapillantóba látom, kifarol a rendőr. Jöhet a szívról a mentő. Biztosor mondjál, hogy most mi a teendőm. Új Panamera, sobe nem ragazina, Guantanamera. Nem vár még ki a mó. Manuela, szívem a tildo, baba, pari vírom, meg a bubblegum gumbo. Szívok, pedig nem bírom, kifújom, írom. You know what that deal, ragaman, de csak szítom. Gonna be freedom, annyira freedom. Csak eladom és ragad a papírom. Elvezeteket rom, papa pam. Ozzy, they should fly for green magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Elvezeteket rom, papa pam. Ozzy, they should fly for green magic gun dog. Roll a cannabis, ragaman, got the grab a fool, you can fish the dog, gang with a gun dog. Milyen jó kis szalagcím lesz. 700 éves tölgy miatt nem tudtak Azoria koncertre menni a magyar faápolók. Összebarátkoztam egy szarvasbogárral. Úgy jó, szarvasbogár, gyere, szia. Hol? Itt bujkálódik. A korona olyan hatalmas volt, hogy 5-en is elfértünk benne. Talán László volt a leghősiesebb, aki a kamerájával ugrált ágról ágra, hogy elhozhassa ezeket a szebb felvételeket. Ha szerintetek nem hiába tettek, kérlek kedveljétek a videót. A száraz ág alatt volt egy nagyobb odú, ami pajoroknak egy ilyen földes közeget biztosított, és viszonylag sok hangyával is találkoztunk. A faápolásnál mindig nagy kérdés, hogy az élőhelyeket vagy a fa egészségét vegyük előre. Ha ez a fa egy kicsit rosszabb állapotú lett volna, és a park kevésbé forgalmas sarkában áll, akkor valószínűleg meghagytuk volna, hiszen egy ilyen parkban rendkívül fontosak ezek az élőhelyek is. Viszont jelen esetben a fa egészsége mellett döntöttünk, és a földes részek kitakarításával igyekeztünk lelassítani a belső korhadást, és reméljük tudunk még pár évtizedet adni a fának ezzel. A drónozás szóvá tevő rendőrautóját be kellett tolni, hogy elhagyhassa a helyszínt. Bár a parkban egészen közel vannak egymáshoz a fák, ez a 25 méteres óriás már nem konkurál a környezetével, ezért szerencsére a környező fákat nem kellett metszenünk azért, hogy ezek a korona konkurenciák megszűnjenek. A nap folyamán több helybéli vagy helyi származású kolléga is megjelent a fa alatt. Nagyon klassz volt a végén kicsit beszélgetni velük a faápolással és bandázni egy nagyot. Így futottunk össze például Kentelki mesterrel, aki még Hubát is tanította az egyetemen, és azóta is próbálja a tanoncait a faápolás felé terelgetni. Nagyon klassz volt hallani tőle, hogy mennyire nyitott a nemzetközi trendekre és oktatási rendszerre. Ezzel kapcsolatban még biztosan fogjuk zaklatni egymást. A fa utolsó vázágán volt egy nagyobb lehasadás. Mivel egészen nagy volt a fertőzési kapu, nem tudtuk, hogy mennyire gyengült ki a korona alap feletti rész, ezért egy műszeres favizsgálatot csináltunk a fán. Így a koppozás kicsit körülményesre sikerült, de Pubival folyamatosan egyeztetve sikerült egy síkba helyeznünk ezeket a szenzorszegeket, illetve a köztük lévő távolságot is csak csapatmunkával tudtuk lemérni. Maga a kopogtatás, amíg a szenzorok mérnek, volt talán a legizgalmasabb része ennek az egész szeánsznak,
hiszen meg sem mozdultunk, levegőt is alig vettünk, a legapróbb súrlódást a kéreggel is érzékelik a szenzorok, és falsot mért volna a gép, ha csak a kezünkkel hozzáérünk a kéreghez, miközben a szenzorok mérnek. 32. 32. 3-as, 1-es. 58. 6. És még egy. Jó, mehetsz a következőre. Várjál. Jó, mehet. Szerencsére egész pontos képet kaptunk a vázák belsejéről, amit nagyon hamar ki is köpött az applikáció, és teljesen megnyugtató lett. Bár van belső korhadás, a palás szinte teljesen ép, a lehasadásnál látszik egy nagyon kicsi piros folt, de az várható is volt. Így ez a vázág megúszta a visszavágást, vagy a koronabiztosítást, és Pubira maradt a nemes feladat, hogy a maradék száraz ágat leszedhesse a tető fölé nyúló vázágról. Hogy ne legyen könnyű dolga, igyekeztem a drónnal folyamatosan fenntartani benne a feszültséget, és ezt látjátok most. Little by little, bit by bit, I push it back down with a new habit. If not for long, just for a while, I bury myself with a great big smile. Oh my mind, we raise ourselves in these choke out lines. Oh my mind, we raise ourselves in these choke out lines. Pubi, ahogy leért a fáról, valami különös szeánszot tartott, ami után minden kicsit más lett. Johnny Glama Bandores, Relap Johnny Malai, Sanna Manda, Reble Johnny Malai, de Gére Mele Johnny Moss. Kijössz ez egész testéből, a lelkéből is. Na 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 na. 10,000 people maybe more. La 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 la. La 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 la. Csak hogy legyen mit kivágnod, Bence.